Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket, tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt, nálunk mindenki tegezi egymást, kortól, nemtől függetlenül. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világgal? Alakul, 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 alakul. Ugye érdekes volt, direkt úgy jöttem, hogy kétszer jöttem, haza kellett mennem a kulcsért, ezért kétszer jöttem arra felé. De nem arra szoktam bejönni az irodába, egy benzinkút mellett jöttem el, direkt, hogy lássam, egy ilyen nagy benzinkút mellett. Direkt, hogy lássam, hogy most mennyien vannak a kútnál, és meglepődve tapasztaltam, hogy még mindig sokan vannak a benzinkútnál. Nem tudom, még azt hiszik esetleg, hogy olcsóbban tudnak vásárolni? Vagy mi a manó? Nem tudják, hogy már... Vagy nem kaptak benzint? Uh-huh. Tehát lehet, hogy azért ugye... De az biztos, hogy forgalom kisebb van. Tehát kisebb a forgalom, mint szokott lenni. Én azt tapasztaltam. Hát lehet, hogy ott, de ugye én onnan nézem, hogy ugye a szomszéd kerületből jövök ide át, és ugye mindig azt látom, hogy ennél nagyobb forgalom van, és most kisebb volt, tehát mindenütt kisebb forgalom volt, mint szokott lenni. Mivel ugye kétszer kellett megjárnom, ezért ugye jobban tájékozottam erről a kérdésről, mint szoktam, hogy mekkora a forgalom, és én azt láttam, hogy kisebb. Ugye nekem az feltűnt, mikor például Horvátországban voltunk, hogy ott ugye nem volt árstopp, és ezáltal ugye jóval kevesebb autó közlekedett az utakon. Tehát furcsa volt, hogy átértünk a határon, és akkor jóval kevesebb autó van, mint itt Magyarországon. Na, most még ugye elpöfögik majd a tartalékokat, aztán itt is meggondolják. Szerintem úgy lesz itt még 1000 forintos benzinár, mint a húzat. Jó, és nem soká. Csak úgy előre mondom. Tehát nem soká. Tehát 1000 forintos liter, per litera benzinár. Mondom, úgy lesz, mint egy pár hónapon, vagy egy fél éven belül, mint a húzat. Nem. Nem. Hát attól mi lesz háború? Aha, taxisok. Meg volt 20 forintért blokkád. Hát az most már... Az nem a taxisok szervezte blokkád volt, hanem az ellenzék szervezte blokkád volt. Igen, persze. Azt az akkori ellenzék szervezte az egészet. Hogy megbénították ugye az országot. Most már, mit tudom én, azt mondanák, hogy taxis blokkád, jó, akkor meg kijárási tilalom, mint ami volt a Covid alatt. És akkor mit csinálnak az emberek? Simán bevezetnék, mivel szükségállapot van, veszélyhelyzet van, ezért simán meg lehet azt csinálni, hogy egy rendeletet hoznak azonnal, hogy akkor kijárási tilalom. Csak azok járkálhatnak, akik munkából jönnek, mennek kész, mint ami volt a Covid alatt. Úgy megcsinálnák, mint a húzat. Csak előre mondom. Nem adok tippeket, csak tudom, hogy ez így lenne. Jó? Ja, ez élőben megy kifele. Igenis. Már sokszor kaptak tippet, vagy előre megjósoltam. Most mindenki döntse el, hogy tippet kaptak, vagy megjósoltam, de az lett, amit mondtam. Hát ez van. Na szóval a lényeg az, hogy hoppá, figyelnem kell, milyen gyorsan beszélek. Itt a fordító programmal. No szóval, lényeg az, hogy mivel is foglalkozunk egyébként. Nagyon érdekes, ami most történik itt a világban, sőt itt Magyarországon, mert ugye most mi Magyarországon élünk. Hát az az érdekes az egészben, hogy ezek a dolgok, amik vannak, ezek mifelé hajtják az embereket. Tehát hagyd mondjak egy-két dolgot. Tehát normális állapotban, tehát ha normális helyzet van, akkor nagyon kis százalék az,
aki akar fejlődni, és hát a fejlődéshez tanulás kell. Most gondoljátok végig, hogy van egy olyan világunk, ami folyamatosan változik. Eddig legfeljebb azt tapasztalták az emberek, ugye 2020-ig, alapvetően azt tapasztalták, hogy a technika fejlődik. És akkor egyes emberek, ugye nyilván sok-sok ember, mondhatjuk, hogy a többség, hát elkezdte alkalmazni a technikát, és hát ugye ahhoz, hogy alkalmazzák, meg kellett tanulni, hogy tudják alkalmazni a technikát. Na most az, hogy megtanulja valaki a technikát, az közel nem olyan bonyolult, mint az élet megtanulása. És eddig elég volt a technikai tanulás. Miért? Mert jellemzően az emberek mit láttak? Az, hogy az élet nem sokat változik, a technika az változik. És akkor tanulták a technikát. De az egyszerű, ahhoz képest, ahogy az élet működik. Márpedig 2020-tól nem a technikában lett óriási változás, hanem az életben. És az azt jelenti, hogy aki most azóta nem tudja az életét, illetve az élet változásaihoz nem tudott alkalmazkodni, mert tudás hiánya van, azzal mi lett? Sokkal rosszabb hangulatban van, mint előtte. Sokkal rosszabb hangulatban. Tehát magyarul, az ember, mikor jó hangulatú, akkor jól érzi magát a bőrében. Amikor nem jó hangulatú, akkor nem jól érzi magát a bőrében. Ezáltal az emberek rosszabb hangulatúak lettek, rosszabbul érzik magukat a bőrükben 2020-tól jócskán. Ha ezt te nem figyelted meg, akkor valószínű, nem szoktad az emberek működését figyelgetni. Nekem a hobbim az, hogy figyelgetem az emberek működését, és látni szemben láthatóan, hogy sokkal idegesebbek, sokkal agresszívabbak az emberek, mint valaha mióta az eszemet tudom. Az pedig ugye mondjuk a 60-as évektől indult, hogy az eszemet tudom. Tehát ami annyit jelent, gondold végig, hogy az életben létrejött akkora változások, jöttek létre, hogy az emberek, mivel nincs tudásuk, képtelenek kezelni a változásokat, képtelenek hozzá alkalmazkodni a változásokhoz, képtelenek megoldani a változásokat, ezért ugye a változások mit eredményeznek nekik? Problémákat. És 2020 márciustól ezt tökéletesen látni, hogy ez így van. Tehát ezeket a változásokat, amit az életben létrehoztak, nem a technikában most már, az életben, az tudás nélkül, azt látod, hogy gyakorlatilag senki nem tudja kezelni. És mivel én saját magam 87 óta kezdtem el foglalkozni az emberek működésével, és 98-tól kezdtem el foglalkozni az élet működésével, ha megnézed a 87-től, az akárhogy nézzük, hány éve? 35? A 98-tól megnézzük, az mennyi? 24. Tehát egyik se kevés év. És úgy kezdtem el velük ezekkel a dolgokkal, az ember működésével és az élet működésével foglalkozni, hogy nem csak foglalkozok vele azóta,
hanem 93-tól tanítom az emberek működését, és 2000-től tanítom az emberek és az élet működését is már, tehát 2000-től már az élet működését is tanítom. És hála Istennek, ugye mivel 91 óta van saját csapatom, 91 óta van saját csapatom, az is, ha megnézzük, 31 éve, ezáltal mindig volt kiket tanítani. Oké? És ezt miért mondom? Mert mivel ez a téma mindig érdekelt, 87-től, 98-tól, de gyerekkoromtól is. Ezáltal annyi tudást sikerült létrehozni, annyi tudást kaptam ezekkel kapcsolatban, ami eléggé párját ritkító bolygó szinten. És megmondom őszintén, baromira élvezem ezt a tudást. Nagyon. Tehát ami azt jelenti, hogy egyszerűen bárkivel találkozom, és pár perc után tudom elemezni. Érted? De olyan szinten, amit ugye vannak olyan emberek, hogy numerológiai elemzést csinálnak, vagy asztrológiai elemzést. Én ugye a numerológiában nagyon jó vagyok, asztrológiában ugye abban nem igazán, de ugye az nem is egészen olyan elemzés, mert azok kellenek adatok. Tehát mind a kettőhöz kellenek adatok. De én úgy tudom az embereket elemezni, hogy nincsenek adataim. Oké? Csak beszélgetek velük. Vagy ők beszélnek. Tehát még beszélnem se kell, mert az a jobbik, ha ők beszélnek. És gyakorlatilag pár perc után bárkit tudok elemezgetni. És mondom, ezek nagyon jó dolgok, élvezem, de ez, amit tudok az élet és az ember működéséről, az nem azt jelenti, hogy meg akarom tartani magamnak. Tehát van egy olyan késztetés, mióta embereket tanítok 93 óta, bennem van ez a késztetés, hogy olyan vagyok egy kicsit, mint a papagáj. Hall valamit, vagy megtud valamit, én inkább megtudok valamit, mint hallok, és azt adom tovább. De kiegészítve tudom továbbadni, mert megnyíltak olyan képességeim, ugye itt az elmúlt évtizedekben, ami révén mondjuk kapok valami tudást, vagy hozzájutok valami tudáshoz, és akkor ki tudom egészíteni olyan plusz információkkal, olyan plusz tudással, ami lehet, hogy a bolygón még fel sem lehető ahhoz fogható információk. És ez most nehogy valaki félreértse, hogy nagy képűség, jó, hogy most itt nagy képű vagyok, hanem akik itt tanulnak régebb óta, tehát nem pár napja vagy pár hete, hanem hosszabb ideje, azok ezzel tisztában vannak, hogy ez így van. Tehát nem azért, mert mondom, hanem azért, mert ők is megtapasztalták azt, hogy így működök. Tehát de ugye miért kell, hogy így működjek? Mert én úgy gondolom, hogy így kell működnöm. Mert nekem van egy küldetésem. És ezt a küldetést én egyedül nem tudom megcsinálni. És ez a küldetéshez nem sok ember kell. És csak gondold végig abból a mondatból, hogy mennyire vagy elégedett mondjuk a jelenlegi világgal. És akkor így elgondolkodhatsz ezen a kérdésen. Majd ugye egy másik mondat, hogy mennyire megy jó felé a világ. Tehát azt látod, hogy jó felé megy? Mert ugye ebből a két
válaszból, ami megfogalmazódik benned, elég jól rá tudnál ébredni arra, hogyha így mennek a dolgok, ahogy mennek, nem csak itt nálunk Magyarországon, hanem máshol is, akkor ennek nagyon jó vége nem lesz. Világos ez? És hát ehhez, hogy meglássuk, hogy mi lehet a vége egy ilyen fajta működésnek, az embernek egy kicsit nyitottabbnak kell lenni az átlagnál. Miért? Mert az átlagot, hát mondhatjuk azt, hogy eddig nem nagyon érdekelte az, hogy igazából hogyan is működik az élet, hogyan is működik az ember. Nem érdekelte az embereket az valahogy érdekes mód, pedig hát én úgy gondolnám, hogy ez egy alaptudásnak kellene lenni, hogy miért vagyunk itt a bolygón? Mit keresünk itt, mint ember? Te miért abban a családban születtél, ahova születtél? Miért? Miért azok az emberek neveltek téged? Miért például azok a testvéreid, akik? Miért azok a barátaid, akik? Miért azt az életet élted eddig, amit éltél? És erre mind megvannak a válaszok. Mindre, minden embernél megvannak a válaszok. És akkor téged nem érdekelnek ezek a dolgok? Hát elég csökkent tudással rendelkezel akkor. Erre csak azt tudom mondani. Tehát én úgy gondolom, hogy egy normális ember, aki itt él ezen a bolygón, akit még nem hűítettek el kellőképpen, annak egy alap dolognak kellene lennie az, miért vagyok én itt? Mi nekem itt a dolgom ezen a bolygón? Mert ugye azt gondolnák az emberek, hogy hát a szaporodás. Ha azt akkor miért nem szaporodsz 80 éves korodban is? Ha a szaporodás lenne a dolgod? Hát nézd meg, az állatok úgy működnek, hogy mikor már nem szaporodnak, elpusztulnak. Nem érdekes? De az ember nem. Hát a nők nagy része 45-50 fölött már nem is tud szaporodni, érted? Ami azt jelenti, hogyha a szaporodás lenne az embernek a élet feladata, hát akkor 40-50 éves korban bizony meg kellene halni. Mert már nincs további szaporodás. Oké? Logikus. És erre voltak is példák, hiszen régen tényleg ilyen kor környékén haltak meg az emberek. Egy 50 éves ember az maggastyán volt. Oké? Mert akkor tényleg a szaporodás volt, hogy minél több test legyen itt a Földön. Emberi test. Amiben bele lehet rakni lelket. Na, egy kicsit olyan dolgot mondtam most, ami már az iskolában biztos, hogy nem tanítják. Szóval gondold végig, hogy nem 45-50 éves korban halunk meg, legalábbis az átlag ember, ugye a fejlettebb társadalomban, nem az egész Földön, a fejlettebb társadalmakban már ilyen 75-85 évet élnek. Az átlag emberek úgy, hogy van, aki még a 20 évet sem éli meg. Tehát a statisztika az, hogy 75 és 85 év között vannak az átlag életkor egy országban. Érted? Tehát ami azt jelenti, hogy akkor mi a dolguk az embereknek, mondjuk, ha már nem a szaporodás 45 év után,
Mi a dolga? Az, hogy legyen? Az, hogy minél több pénzt keresni és feléje? És abból mit tanul? Hm? Tehát kérdezem tőled, amikor pénzt költesz, abból mit tanulsz? Mit? Még tapasztalatot is csak akkor tudsz szerezni a költekezésből, ha átvágnak, nem? Egyébként nem. Gondold végig. És itt vagyunk, értelmesnek tartjuk magunkat, nem? És akkor értelmes lényként nem tudjuk, hogy miért vagyunk itt. Mi a dolgunk itt? És így találgatunk, hogy szaporodás, vagy a pénzköltés. Ha megnézed, az összes élőlény, ami a fő emberen kívül élőlény, az összes élőlénynek megvan a biológiában a szerepe. Mindnek. Kivétel nélkül. És nagy baj, mikor egy faj kipusztul. Azért nagy baj, mert a szerepe kiesik az élővilágból. Érted? És valószínűleg más élőlény nem tudja betölteni annak a szerepét, ami kipusztul. Hát ha gondold végig, minden élőlénynek, a fő emberen kívüli élőlényekről beszélek, hangsúlyozom. Ha minden élőlénynek megvan a szerepe ezen a bolygón, akkor mit mondanál az emberre? A legtöbb ember mit csinálna erre? Elkezdene gondolkodni, és nem jutna semmire. Gondold végig. Nem jutna semmire. És akkor az azt jelenti, hogy minden élőlénynek az emberen kívül ezen a bolygón van szerepe, de az embernek nincs. Hát ha valaki ezt gondolja, az valami nagyon csökkent tudással rendelkezik. Gondoljuk végig. Logikusan gondold végig. Ha minden élőlénynek megvan a megfelelő szerepe ezen a bolygón, akkor az embernek is. Logikus. Oké? Most gondold végig. Az a szerepünk, hogy feléljünk mindent? Biztos nem. Akkor annál jobb, ha kipusztul az emberiség, mert legalább akkor az élőlények megmaradnak. Ha logikusan végig gondolod, nem? Tehát az a szerepünk, hogy fogyasszunk, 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 fogyasszunk? Mindent elfogyasszunk ezen a bolygón? Ez a szerepünk? Ha valaki ezt gondolja, akkor az brutál csökkent képességű tudású. Gondoljátok végig. Hát nem lehet ez a szerepünk. Tehát a Föld az életnek a bölcsője. Érted? Rengetegféle életforma van a Földön. Rengetegféle. És itt van az ember, aki megállapítja, hogy minden élőlénynek van szerepe a Földön, mert ez be van bizonyítva. És magáról nem tudja bebizonyítani, hogy mi a szerepe. Elmebetegség, ezt úgy hívják. Szó szerint.
Hát ha az ember logikusan akar gondolkodni, akkor azt mondja, hogy mi a szerepem. Nekem itt emberként mi a szerepem? Lehetne találgatni, nem? Lehetne ráépíteni erre a kérdésre egy ilyen brainstormingot, tudod? Ilyen ötletbőrzét. És akkor ott lenne sok-sok ember, például itt a teremben is meg lehetne ezt csinálni, és akkor lehetne ötletelni, jó? Azért nem jó ötlet itt a teremnél, mert már ti tudjátok a választ. De azoknál kellene ötletelni, akik nem tudják a választ. És ha logikusan gondolkodunk ezeken a dolgokon, akkor mit mondanánk? Mert mondanánk, ilyeneket mondanák az emberek, akik nem tanultak itt, hogy túlélés, meg. De annak mi az értelme? Hát a faj fenntartás. Nem? Akkor milyen további? Tehát most gondold végig, az egész élővilág arról szól, hogy valaminek a tápláléka az az élőlény. Közvetlenül vagy közvetve. A közvetve azt jelenti, hogy amikor elpusztult. Mit tudom én, akkor kihajt rajta egy növény. Csak most mondtam valamit. Érted? Tehát és az egész élővilág így van kitalálva, ha megnézed, hogy valamit táplál. Például, mit tudom én, a fák oxigént hoznak létre, hogy más élőlények tudjanak élni, érted? Nem csak a fák, hanem ugye egyéb növények is. Mert különben nem lenne oxigén, akkor az élőlények, az állatok nem tudnának élni. Elpusztulnának, megfulladnának, beleértve az embert is, természetesen. Tehát minden élőlénynek megvan a szerepe. És akkor te miért gondolod ostobán, hogy az embernek nincs? És most nem azokhoz beszélek, akik itt tanulnak, mert ők tudják a választ. De neked mi a válaszod, aki nem tanulsz itt? Hogy mi az emberi élet értelme? Nem az élet értelme, az emberi élet értelme. Mi? Az az emberi élet értelme, hogy kínozzunk más embert? Vagy gazdagodjunk mások rovására, az az emberi élet értelme? Vagy az az emberi élet értelme, hogy minél többet pihenjünk? Vagy az az emberi élet értelme, hogy minél jobban kihasználjunk más embereket? Vagy az az emberi élet értelme, hogy elnyomjunk másokat? Mert arról már beszéltem, hogy felélni, vásárolni, költeni. Mi az ember? Túlélés, fajfenntartás, beszéltem, most mondtam még egy párat. Mi az ember értelme? Az emberi élet értelme. Ha logikus dolgot kellene keresni. Egyetlen egy dolog az emberi élet értelme. Egyetlen egy. Az egyén fejlődése. Nem fizikai, szellemi, vagy mentális, kinek melyik jó szó jobban tetszik. Fejlődése. Igen ám, de ebbe is van egy prücök. Semmi értelme akkor, ha az a tudás elvész. Mondjuk a halállal. Érted? Ha halállal elvész, akkor ennek nincs értelme. Csak úgy van értelme az ember fejlődésének,
hogy egyre több és több tudásod legyen az élet és az ember működésével kapcsolatban, ha ez a tudásod a haláloddal nem vész el. Logikus? Különben minek, ha elveszne? Ami azt jelenti, hogy akkor nézzük így logikusan végig. Hát ha nem vész el, akkor, mert nincs értelme, hogy elveszem, hova lesz? Hallottál már olyat, hogy elme? Emberi elme? Van az embernek egy elméje, amely bebizonyított tény, hogy egy nagy raktár. És ami az érzékeléseiden keresztül, amit érzékelsz, az mind elmentődik. Az elmében, nagyon érdekes, az elme elment. Hát vagy elment az esze, tudod, vagy elmenti azt a tudást, amit meg információkat, amiket érzékeltek az érzékszervek. És akkor nézzük tovább. Elmentődik. De ha elmentődik, akkor felvetődik egy ilyen kérdés, hogy hova? Egy. És ha arra is van válasz, hogy hova mentődik, akkor ki menti el? Akkor rögtön felvetődik ez a kérdés, hogy ki menti el? Logikus, nem? És utána, mit csinálnak avval az elmentett dologgal? Az az elmentett tudással. Akkor utána ez a következő kérdés. Szóval, ha gondold végig, itt vagyunk emberként, miért nem akarod tudni, hogy mi az életed értelme? És képzeld el, mi tanulunk olyan dolgot, nézzük meg, hogy mit. Jó? Hoppá. Bocsánat, nem azt kell nyomnom, hanem ezt. Így van. Olyan dolgokat tanulunk, amit mi coachképzésnek hívunk, és ugye a coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító. Ahol nem csak tudást tanulnak az emberek, hanem képességeket is. És gyakorlási lehetőséget is kapnak. Hogy legyen élet és ember ismeretük, hogy képesek legyenek az élethelyzeteiket helyesen kezelni, a problémáikat megoldani, illetve megelőzni, elérni a célokat, más embereknek is segíteni az életüknek a jobbulását, hogy az ember képes legyen a fejlődésre, ezt mi úgy nevezzük, hogy lelki fejlődésre. És ha az ember képes megoldani az élethelyzeteit, és minden élethelyzetét képes megoldani, akkor mitől legyen boldogtalan? A boldogtalanság abból fakad, hogy az élethelyzeteidet nem tudod megoldani. És mik ezek az élethelyzetek? Itt van 10. Ha ezeken bármelyiken problémáid vannak, az kihat a többi életterületre is. Negatívan természetesen. Nem pozitívan. És ha az ember problémákkal küzd, olyat még nem láttál, hogy egy ember problémákkal küzd és boldog. De nincs. Ezt felejtsük el. Akkor tud az ember boldogulni, ha nem küzd problémákkal. És erre van két megoldás, hogy ne küzd problémákkal. Hát, hogy egy olyan életet teremtesz magadnak,
ahol nincsenek emberek. Így van. Ez az egyik megoldás. Miért? Mert a problémákat jellemzően az emberek okozzák. Legalábbis a legtöbb problémát azt az emberek okozzák. De akkor is lehet probléma. Hát mert ezt úgy hívják, hogy remete. Remete élet. A remete életnek is vannak problémái. Hogy vajon lesz elég táplálékod? Lesz elég ruhád? Mert ahhoz, hogy legyen ruhád, hát vagy le kell ölnöd állatokat és annak a bundáját magadra húzni, hát vagy vásárolni kell valahol ruhát, nem? Ha már ruhát akarsz vásárolni valahol, akkor már emberekkel leszel kapcsolatban. Akkor az már nem remete élet. Egyébként van ebben kapcsolatban egy viccem, amit most nem mesélek el. A remetéről. Jó? Szóval lényeg az, hogy gondold végig. Ez az egyik megoldás. Hogy bevállal az ember egy remete életet. De az sem biztosíték arra, hogy ne legyen problémád. Vagy van egy másik megoldás. Képessé válsz arra, hogy minden élethelyzetet kezelj, amivel szembe találkozol. Ez van. Nincs más. Tehát, hogyha te jól akarod érezni magad a bőrödben, akkor bizony annyi tudással kell rendelkezned, hogy képes legyél ezeket az élethelyzeteket, amelyikben jön egy probléma, helyesen kezelni. Oké? De miért? Hát én nem hiszem, hogy valaki úgy született, hogy én nekem az élet célom az, hogy boldogtalan legyek. Nem hiszem. Nem hiszem, hogy valaki gyerekkorában azt gondolta volna, hogy milyen jó lesz felnőttként boldogtalankodni. Nem? És hát alig várom, hogy minél több boldogtalanságom legyen az életemben. Nem hiszem, hogy van ilyen ember a Földön. Vagy ha lenne, az már nincs az élők sorában szerintem. Mert már létrehozta a saját halálát. Világos ez? Hát akkor ugye mit gondol az ember, mikor kezd úgy észhez térni? Kicsiként, kisgyerekként. Hát hogy? Ugye egy olyan életet szeretnénk, ahol boldogan éljük az életünket. Hát én gyerekkoromban olyanokra is gondoltam, hogy majd hány gyerekem lesz. Biztos te is, nem? És nem gondoltam arra, hogy na, egy olyat szeretnék majd felnőttként, hogy minél rosszabb legyen a kapcsolatom a párommal. Nem? Te szerettél volna gyerekkorodban ilyet, hogy majd a felnősz, minél rosszabb párkapcsolatod legyen? Biztos nem. Vagy esetleg azt mondtad, hogy na, ha én felnövök, ötször fogok férhez menni, vagy megnősülni. Gondold végig. Szerintem senki nem gondolt ilyenre, hanem azt gondolta, hogy majd talál magának egy olyan párt, nem? Akivel leéli az életét. Nem? Hát ehhez képest az emberek 70%-a már elválik, érted? Gondold végig. Tehát ugye ezzel mit akarok mondani, hogy azt értsd meg, hogy az ember az boldog akar lenni. Ha most ez nem fogalmazodik meg benned, hogy boldog akar lenni, akkor legalább megfogalmazodod gyerekkorodban. Érted? Tehát te nem gondoltál gyerekkorodban azt, arra, hogy te nem leszel boldog felnőttként. De most miért nem lehetne újból azt gondolni, hogy
boldog életet élni a hátralévő életben. Miért nem lehet? Mi a különbség? Tehát azt mondanád, hogy hát gyerekkorban ilyen utopisztikusan gondolkodtam, hogy azt gondoltam majd, hogy felnőttként boldog leszek. Hát de most már reális vagyok, reálisan kell gondolkodni, hát már nem mondhatok olyat, hogy boldog akarok lenni felnőttként. Hát miért nem? Miért nem? Neked az a jó, ha nem vagy boldog. Hát akkor eléggé. Erre azt tudom mondani, hibbant vagy. Nem tudok mást. Nem tudok mást mondani. Gondoljátok végig. Nem az az élet célja, bármilyen idős valaki, hogy a hátralévő életét minél boldogabban élje? De ahhoz mi kell? Hogy képes legyen ezeken boldogulni, ezeken a területeken. Világos ez? És miért kellene boldogulni ezeken a területeken? Mert az tudást jelent, érted? Meg kell szerezni tudást, hogy boldogulj. Érted? Sőt, elmondom neked, hogy most, ez 2012-től változáson ment át. Mert már nem azért kell tudást szerezni, hogy boldogulj, nem csak ezért, hanem ennél sokkal nagyobb dolog is van. Tudod mi ennél sokkal nagyobb? Ez vissza kell egy kicsit gurulnom. Ide. Ez az utolsó mondathoz itt ebben a bekezdésben. Azért, hogy a Földön aranykor lehessen 2035-re. Mi az, hogy aranykor? Egy elnyomásmentes társadalmi forma. Mi a baj az elnyomással? Tudod, mi a baj az elnyomással? Hogy amikor elnyomást kapsz, elfelejted a tudásodat. Ez a baj. És minden ember így működik, nehogy azt hidd, hogy te kivétel vagy. Tehát minden ember úgy működik, hogyha elnyomást kap, és nem tudja kezelni az elnyomást, vagy az elnyomót, akkor elveszíti a tudását. Bármit tanult, bármit alkalmazhatna ott abban a helyzetben, mert tanulta, de nem jut eszébe. Mert az elnyomás vége, blokk jön létre benne. Az elme így működik. Létrejön egy blokk, ami azt jelenti, hogy nem engedi, hogy gondolkodj ez a blokk. Oké? És ezáltal az illető olyan, mintha nem is tanult volna semmit. Igen ám, de nem ez az ember feladata, gondold végig, hogy egyszer tud, egyszer nem tud. Egyszer tud, egyszer nem tud. Egyszer tud, egyszer nem tud. Nem ez a küldetésünk. Nem tudod, mi a küldetésünk? Hogy tudjunk. Ez a küldetésünk. Oké? És ahhoz nem lehet elnyomás. Érted? Tehát én személyesen úgy, hogy embereket tanítok, nem ismerek olyan embert, aki jelenleg már képes arra, hogy egy elnyomás ne okozzon benne blokkot. Egyet ismerek. Egyet. Mondjuk úgy, hogy magamon kívül, jó? Nem ismerek. Jó? Nem ismerek. De gondold végig, én tanulok 32 éve. És ezt az utóbbi pár évben tudtam elérni. De én előttem nem járt ebben senki. Érted? Viszont azokat, akiket tanítok, azok előtt járok ebben a területben.
És ezáltal ez egy óriási előny, mert nem mindegy, hogy az embernek kísérleteznie kell, vagy pedig kap módszert. Én rengeteget kísérleteztem ezeken a területeken, hogy hogyan működjek, és hogyan működjek az emberekkel. És ugye miért? Van még. Tehát az aranykor az egy elnyomóktól mentes társadalmi forma. Ez létre fog jönni, mert létre kell jönnie. Az azt jelenti, aki nem változik, nem tanul, nem fejlődik, az nem fog bekerülni. Erről a világunk fokozatosan gondoskodik. Világos ez? Ha nem látod erről való gondoskodást, akkor nem ismered a statisztikai adatokat. Tehát nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy elkezdett így növekedni a halálozás a világban. Oké? Okay? Tehát így. Tehát exponenciálisan. És nem darabra mondjuk, tehát főre, hanem százalékra. Oké? Okay? Tehát a százalék növekszik. Tehát a fő ezáltal még nagyobb számban növekszik természetesen. Mert ugye az emberiség nő, ezáltal ugye többen vannak, és annak egy nagyobb százalék az még több ember. Oké? Okay? És ez szerte a bolygón. Nem csak itt, hanem mindenütt. És ugye megnézzük, ez egy teszt. Milyen teszt? Nagyon egyszerű. Kihagyja magát, és mennyire, hogy befolyásolják a hülyeségre. Erre van egy mondás, hogy aki hülye, halljon meg. Tehát azáltal válik valaki idézőjelben a mondást idézve hülyévé, mert hagyja magát befolyásolni, hogy hülyévé váljon. Világos ez? Na most az embernek, hogy megértsük, mi a küldetése, gyorsan elmondom. Az, hogy visszakerüljön, mint lélek, tehát az embernek a lelke visszakerüljön egy magasabb létformába. Egy isteni létformába. Isteni létformából jött a lelkünk, és az isteni létformába kell tartani a lelkünknek. És ez azt jelenti, hogy ha nem tart az isteni létforma felé a lélek, akkor inkarnálódik, és minden inkarnációs szóhoz hozzá lehetne tenni, hogy szenved. Oké? Okay? Tehát én látom azt, hogy mennyit szenvednek az emberek tudás nélkül, és látom azt, hogy mennyivel könnyebb az életük, amikor van tudásuk. Érted? Mert ugye én nem csak tanító vagyok, hanem én szervezem is az embereket, és személyes kapcsolatban is vagyok emberekkel, és nem kevéssel. És azok az emberek, akiket tanítok, azoknak a 95%-a az rendszeresen itt tanul hosszú távon. Érted? Hosszú távon. Tehát nem átjáróház vagyunk, hogy bejönnek az emberek és kimennek. 9 évnyi tudást tudok átadni.
keres még egy olyan tanítót a bolygón, aki képes az ember és az éles ismerettel kapcsolatban 9 év tudásra. Oké? A dalai láma sem tudná ezt megcsinálni. És nem leértékelem a lámát. Jó? És az mennyi órában? Ugye azt úgy szoroszt föl, hogy az azt mondja, hogy 30 óra egy hónapban, az 360 óra, ugye egy évben. És a 9 évben 3000 óra. Oké? Egy hét az 168 órából áll, mint tudjuk. Oké? És ahhoz képest oszd vissza, hogy éjjel-nappal az hány hét lenne. Oké? Szóval ezen a bolygón aranykornak kell lennie, ezt nem én határoztam el, nem én döntöttem el, hanem azok döntötték el, akik a főnökeink, akik miatt van ez az egész bolygó, és akik miatt vagyunk itt mi emberek. Mi az, hogy miatt? Ez azt jelenti, hogy ez olyan, mintha neked van egy kerted, vagy egy birtokod, és az a tied. Mi az övékké vagyunk. Érted? Tehát eredendően onnan származunk, ahol ők vannak, és oda kellene visszatérni, de mivel az egy elnyomásmentes társadalmi forma, most gondold végig, hogy oda visszamennének az emberek. Rögtön mit akarnának? Hatalmat, vagyont, mindent, leigázni mindent, érted? Ez lenne. Ehhez képest van mit tanulni az embernek. Tehát ott fönn minden szeretet alapon működik. Tehát úgy értsd, hogyha neked van egy birtokod, amiről te gondoskodsz, akkor mondhatjuk azt, hogy te vagy a gazdája. Ennél van egy szebb szó a mi esetünkben. Ők nem a gazdánk, hanem az Istenünk, érted? És mindenkinek van saját gazdája, saját Istene. Érted? És onnantól kezdve ez azt jelenti, hogy mi nekünk afelé kell tartanunk, hogy képes legyünk visszamenni onnan, ahova, vagy oda, honnan jöttünk. Oda visszamenni. De ezzel a tudással nem lehet. Csak van egy jó hír ebben kapcsolatban, hogy itt a bolygón nagyon sokan azért jöttek le, hogy a többieket megmentsék. Csak nem tudják, mivel mielőtt leszülettünk, törölték a tudást. Most gondold végig, ha nem törölték volna a tudásodat, hát furcsán érezted volna magad, mondjuk akár ezzel a tudással, mondjuk egy csecsemőtestbe. Hogy bírtad volna ki? Sehogy. Ember nincs, aki kibírta volna akár mostani tudásával egy csecsemőtestet. Világos ez? Tehát ami azt jelenti, hogy ehhez törölni kellett a minden egyes lélekben lévő előző életi tudást. Oké? És akkor ugye megint felvetődhet az a kérdés, te ki törölte? Az isteneink. Most gondold végig, hogy micsoda fejlettséggel rendelkeznek, hogyha ilyenekre képesek. És mondok példát, hogy átlásd az ő fejlettségüket. Onnantól jött le a lelked, amikor megfogantál. Nem mikor megszülettél, mikor megfogantál. Mert a születést azt elég jó, már úgy ki lehet számolni, stb. Gondold végig, hogy na most akkor
készítsük elő a lelket, mindjárt megszül az édesanyja, érted, és akkor küldjük le. Aha, csak ez nem így van, hanem akkor küldték le a lelkedet, amikor megfogantál, nem akkor, amikor anyu meg apu összedugta, amilyen volt, tudod, nem akkor, hanem amikor beágyazódott a petesejtbe az ondósejt, érted? És akkor kérdezném, hogy honnan tudták? Hát kicsit okosabbak, mint mi vagyunk. Tehát lehetünk mi nagyra a saját tudásunkkal, csak ehhez képest hol vagyunk, gondold végig. Tehát talán egy kicsit az egónkat kellene visszafogni, amikor azt gondoljuk, hogy hú, de brutál okos vagyok, mikor ezt gondolja valaki magáról. Oké? És hát ő neki újat nem tudnak már ezen a bolygón mondani, mert mindent tud. Vannak ilyen emberek. Hol vagy te ez a tudáshoz, drága barátom? Hol? Szóval a lényeg az, hogy itt van egy képzés rendszer, amit szerdánként, vasárnaponként végezzük, ugyanabban az időpontokban, szerdánként 6 órától egészen 4-10-ig, vasárnaponként pedig 4:30-tól egészen 8:45-ig. És lényeg az, hogy abból a célból, hogy ebben az életedben szerezhess annyi tudást, hogy képes legyél bekerülni az aranykorba, majd az aranykor révén, ahol már nincs elnyomás, sokkal gyorsabb tempóba tudjál fejlődni, és képes legyél visszakerülni abba a létformába, honnan jöttél. Ez minimum angyali létforma. De az angyali létforma, az az isteni létforma első fokozata, első szintje. Tehát az angyali létforma az egy isteni létforma. Az emberi létformához képest természetesen. És akkor hogy mik ennek az előnyei az isteni létformának, most nem fogom elmondani, mert sokszor beszéltem róla itt a díjmentesben is. És lényeg, hogy akik látnak abban valamit, hogy az életnek igenis van értelme, és végig tudják gondolni azt, hogy igenis az élet értelme a fejlődésünk, és itt vannak ezek a problémák, olyan problémád úgyse lesz, meg úgyse kapsz, amiben belehalnál, érted? Ha valaki belehal egy saját problémájába, akkor azért kell belehalnia, mert ő már nem fejleszthető tovább. Világos ez? Mondom, nem fejleszthető tovább. Tehát amikor azt látod, hogy akár fiatalon valaki meghal, még ha balesetben hal meg, akkor is nem fejleszthető tovább. Világos ez? Ugyanúgy, ahogy a születésünknek, a fogantatásunktól, a lélek lekerülésének az ura a fentiek, ugyanúgy a halálunknak is az ura a fentiek. Ha csak nem lesz valaki öngyilkos. De az öngyilkosság az gyilkosság. A gyilkosság pedig főbűn. Oké? Tehát aki mondjuk öngyilkos lesz, az ne számítson arra, hogy egy felső létformába kerül egy darabig. Oké? Az kap egy olyan inkarnációt, hogy beleződül a következő életében. A gyilkosság miatt. Tehát most gondold végig, tök mindegy, hogy egy másik embert ölsz meg, vagy magadat. Az gyilkosság. De sokan úgy gondolják, hogy úgy kimenekülni az életből, hogy öngyilkossággal.
Hát senkinek nem javaslom. Oké? Ugyanúgy, mint a gyilkosságot sem. Tehát ezen a bolygón bármit teszel, ha jó, ha rossz, annak következménye lesz. És örülj annak, hogyha ebben az életedben lesz a következménye, és nem a következőben. Oké? Mert ebben az életben van a következménye, azt ebben az életben ki tudod még javítani. De a következő életedben kapod azt a következményt, akkor ebben az életben nem javítottad ki, ezáltal a következő életed egy nehezített életforma lesz. Nyilván emberi életformáról beszélek. Oké? Tehát az, hogy egy ember mennyire etikus, mennyire szeretet alapon működik, meghatározza a jövőjét. Oké? És nem csak abból a szempontból, hogy az ez életi jövőjét, hanem a következő életi jövőjét is. Úgyhogy érdemes tanulni olyan dolgokat, hogy az ember jól csinálja az életét, és jól érezhesse magát ezáltal a bőrében, mert az ember jól érzi magát a bőrében, akkor sokkal könnyebben tanul is, és sokkal könnyebben tudja alkalmazni a tudást, mint egy olyan ember, aki nem érzi jól magát a bőrében. Minél jobb állapotú valaki, annál nyitottabb. Érted? Annál nyitottabb a saját fejlődésére is természetesen. Tehát csodálatos dolog az embereket fejleszteni, nem csak tanulni és fejlődni csodálatos dolog, az embereket fejleszteni. És itt lehetőséget kapsz arra, hogy tanulj, használd a tudást, gyakorold a tudást, és fejlesz másokat. Oké? Te is fejlesz másokat. Tehát sok-sok olyan emberre van szükségünk, akik képesekké válnak arra, hogy fejlesszenek is másokat. Oké? Abban tudsz embereket fejleszteni, amiben te is jó vagy. Abban nem tudsz embereket fejleszteni, amiben te is kezdő vagy. Úgyhogy várunk ebben a közösségben szeretettel, ahol az etika és a szeretet az egy alapkő, mind a kettő, és meg fogod látni, hogy egész más nézőpontból fogsz tudni az életre és az saját életedre ránézni. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, szünet után, 30 perc szünet után a második részben coachképzésünk lesz, ahol folytatjuk az önbizalom teremtő coachképzésünket. Jó? Szeretlek benneteket, sziasztok!